Szóljával lehet kezdeni. Apukám mehet, csapó 1. Miskolcon vagyunk Magyarországon. 2022. július 6-án, szerdán. Sajnos letelt az egy hét Istvánnak és a Szofinak és a 3 unokának, hogy itt lehettek velem, és ma már menni kell, mert a Rainer régi társaság fogja ma este elrepíteni őket, ha az úr megengedi, és segíti őket haza Angliába. A díszes társaság. És szóba került az, hogy mondta István, hogy édesapa, mondjál már valamit a unokáidnak a te gyerekkorodról. És most megpróbálok egy pár dolgot elmondani nektek erről. Először is azt lehet tudni, hogy nekem egy ilyen édesanyám volt, aki már a Úr Jézusnál van, és ő is sok szenvedésen, harcon ment keresztül, és ő Isten gyermekeként ment a mennybe. És én egy 4 gyerekes családba születtem bele, én voltam a legidősebb. So my father just said, before we go back to England, he just want to briefly tell about the kids, about his childhood. Yeah. So, and he started to talk about, when he was a little boy, first of all, he saw the mother, so she's mother, and the father was not there, but yeah, igen. És most én erről a ti korotokban lévő koromról fogok egy kicsit beszélni. And I was talking about your age when he was so young. Mert amikor én ilyen idős voltam, mint ti vagytok, háború volt. So when I was the same age like you, this time was a war. Én 1938-ban születtem, 1938 de már a 40-es években itt volt a háború, tehát amikor már 2-3 éves voltam, akkor So 1940 is start the war. Németország lerohanta Magyarországot. So German is invade Német Hungary. katonák jöttek oldalkocsis motorral, én a kuton voltam vízért, és megijedtem a rengeteg katonától, motorkerékpárral, fegyverrel jöttek be. Így emlékszel rá? Igen, ami után. Hány éves voltál akkor? Akkor voltál Körülbelül 3,5 éves. So my father was 3 years old when the big crowd, the soldier, they come És invading. elfoglalták az iskolát, They invade the school, everything. és Magyarországon. Like in Ukraine, ugyanúgy, mint Ukrajnában. Igen. És ráadásul elkezdődött a bombázások. Jöttek a bombázások. And plus, it started bomb as well. So És bombázták a állomásunkat, a debreceni nagyállomást, bombázták a hatalmas nagy gyárunkat, akik mellettünk volt. They destroy the factory, the all industry area, they destroyed. És volt, amikor láncbombát, ez azt jelenti, hogy nem egyet, kettőt, hanem egy csomó bombát egyszerre dobtak. Már akkor is volt ilyen? Igen. Jó, azt hittem, hogy ez egy új felül. Aha. És so this is sometimes it's very special weapon they use. Ilyenkor mi egy óvóhelybe, a kertbe csináltak szüleim egy nagy árkot, azt befették, és abba az árokba kellett bemenekülni. So used to be my father's parents, they make a little protect area,
to make sure they not get any injury or any trouble. És minket közvetlenül érintett a bombázás. And we was the closest. A szomszéd and házunkra more, ráesett a bomba, so we was more vulnerable because it's very often is the bomb és is porrázúzta a házat, is make this collapse in the és house. a nagy darabok a mi bunkerünk tetejére esett rá. And one of the part of the house is fall in his bunker. És ugyanakkor a szomszéd házunk udvarára leesett egy nagy bomba, és az meg nem robbant fel, tehát az bármikor felrobbanhatott. And the next door neighbor's house is also fall one bomb, but is not exploded. So they was very worried. Is any times could be És exploded. abban az időben a németek üldözték a zsidókat. And this time is the German, especially the Nazi, they did persecution the Jewish people. És a németek oda küldték a zsidó embereket, hogy szedjék ki a bombát az udvarról, ott a szomszédban. And the German people, they give it to the role for everybody, especially for the Jewish people. They need to cleaning up they need to rid of the old bomb, what is very risky and very dangerous. És én, mint kisgyerek, oda mentem hozzájuk, és ezek a zsidó emberek nagyon szerették az ilyen kisgyerekeket, mint ami akkor én voltam. When I was very young, this time the Jewish people, vulnerable Jewish people, they really loved the child, little És child. ahogy kiásták a bombát, When they make nagy mélységből, they digging out from the bomb, ők from the very bármelyik deeply. pillanatban felrobbanhattak volna. Their life was very risk because any time this bomb could be exploded. És én jó barátságot kötöttem ezekkel a zsidó emberekkel. And I did have a good relationship with the Jewish people. De ezen túlmenően az angolok nagyobb raffinériával támadtak bennünket. Bár akkor is. Igen. But this time in the English army, they was very tricky. Nem bombákat dobtak le, hanem gyerekjátékokat, amikben robbanó szerkezet volt. Tényleg? So the English people, babákat, kocsikat, the English people, és they put in the toys, for the kids' toys, put a bomb. So like a dolly, they put it, they make it. Yeah, the British people, army. És mellettünk volt a temető, And the next to the house és a was the temető tele funeral. volt szórva ilyen robbanó gyerekjátékokkal. So the next to the house where they live was a cemetery. And in the cemetery was a lot of toys there. És bizony a szüleimnek kellett mondani, hogy hozzá ne nyúljak ilyen játékokhoz, mert voltak gyerekek, akik hozzányúltak és leszakították a karját, vagy meg is haltak. So this was a very dangerous. So his father and the mother, they say, never and ever touch any toys, if you say, because it's very risky and dangerous. So akkor neked nem volt a honvágyod, hogy játsszál azokkal a játékokkal? De volt, csak hát attól nem. És azért a karácsony estét azért nagy örömmel készültünk a karácsony estére, hogy egy kis karácsonyfát állítanak, vagy hát mi, az Jézuska hozza a karácsonyfát, és mindig örömmel énekeltük a karácsonyi énekeket. So the Christmas time was mert akkor még ketten voltunk Gyuri bácsival, mert egy évvel később született Gyuri. Yeah. A Gyuri bácsi az, aki sajnos meghalt. Igen. Úgyhogy, igen. No, so the Christmas, his brother was Gyuri, his name. Isn't that? The long story, what now is just listening. Ezt megelőző idő. Várj csak, ezt még
nem tudom, mit fordítottam le, várjál csak, the Christmas times. So was the Christmas times, it was the nice remembering of my father, when it was the little short times, was a little fire seas, and this time is he was always nice to remember. It was nice. Yeah, normal Christmas Yeah. is that time, isn't it? És akkor volt egy ilyen tűzszünet akkor abban a karácsonyi időszakban? Nem volt üzenet. Akkor is ment a háború, csak akkor nem volt annyira. There's not fire Sok seas. síró szomszéd ott ültek az épület előtt, a lebombázott házakban, gyerekekkel együtt. So it was horrible and horrified. The situation was this time. There's a lot of neighbors and people, old people. They was crying and struggling and suffering and a lot of injuring people. They just was. Ekkor in the én street. körülbelül 4-5 éves lehettem, I menjünk vissza, I was about 5 years old. menjünk vissza vagy 2 évre, tehát amikor 3 éves lehettem, akkor kint laktunk egy tanyán Debrecen város külsőségén. Várj már. Te most ekkor voltál 5 éves? Ekkor voltam 5 éves. Mert azt hittem, hogy de eddig most 3. menjünk vissza 2 évvel. Ja, akkor jó, akkor most vissza, jó, akkor. So he was 5 years, and now he's go back to when he was 3 years old. Akkor kiköltöztünk egy tanyára, Debrecennek a külső részére, So he's moved. egy birtokosnak a földjére, és ott laktunk édesapámmal, édesanyámmal és öcsémmel, Gyurival. So he moved to the farm at outskirts in Debrecen. Judy And- died. And me? Judy died. No, Evelyn, listen. His brother is Judy, okay, but he died. That's it. Okay, that's it. We jumping. So now it's my father. He moved to the farm, okay, and he. Tehát kiköltöztél a van? tanyára. Mi volt a tanyára? Hát ott laktunk, ott Ja, sok állat volt, So it's very nice. This is what we want. Ez tök jó volt. állatok, So, lovak, so he moved to the farm, tehenek, and this was he was a farm tyúkok, boy, és nagy, and here there was a lot of cow. Evelyn, a lot of cow, and Yay! Evelyn szeret egy ilyen helyen lakni. és be volt vetve veteménnyel, kukoricával, So búzával, they make bread, they make a plan. They have their own Ott a kutya, a macska, és animal, pet, everything. Lovely. Nagyon szeretnének ők is. ott laktunk. So was this because just because of the war, was it? Azért, mert a háború miatt költöztetek oda? Még akkor csak azért voltunk ott, mert nem volt lakásunk. The reason they moved because they don't have a flat. Albérletben voltunk ott. They just live in the rent. De onnan kellett bejárni édesapámnak dolgozni, ő kerékpárral járt be, édesanyám meg gyalog kellett bemenni, hogy volt olyan, hogy elment a kórházba, és én maradtam apukával, So it's meg Gyurival. this time was not really easy life because this time because there's no car, no bus. És So he's driving with cycling with a bike, and How did he go on so holiday? his father cycling with a bike. The mother is walking always in the city, so it's a long distance. Apuka kiengedett a háznak, a tulajdonosának a gyerekeivel együtt, hogy a kukoricásba leüljünk és játszunk, és ő benn maradt a lakásba. So most of the Anyukám time meg benn volt a városban. városba, a kórházba. So a lot of times happened is his father he was always occupied the house. He was always in the house, and he always encouraged the kids to just go to play in the field and leave me alone. And the mothers was always in time in the city, in the hospital. És Hospital. És Apa, mi volt a baja neki? Szófia azt kérdezi.
Yeah, it's just normally. Nem volt, ő nem volt. És apukám nem szokta meg, hogy vigyázzon a gyerekekre, And hanem odaengedett. his father is not used to. He need to bring up the children. Need to És properly. én ott voltam a ház tulajdonos gyerekeivel, ott játszottunk, és levágtuk a kukoricának a nagy szárát, és abból csináltunk állatokat. Yeah. Tehát So he made the plan. You know the corn. They Yeah. make a corn. Sweet corn. Yeah. Yes. They make they cut off and they make toys. Yeah. Igen, kis állatkákat csináltunk, és azokkal játszottunk, de közben ott legeltek a lovak But in a the, réten, during the time, meg a kis csikó is ott volt velük. this was so fantastic. So is at the same times is the horse and the cow. They there. És They nekem nagyon megtetszett a kis csikó. and I was really like the little horse. És ő közel jött hozzánk a gyerekekhez, And he always went close. én meg ő hozzá kerültem and közel, I went close to the horse. és valószínű, hogy én a farkán fel akartam menni a kis csikót hátára. But probably I want to go through his swan. How do you say the tails? Oh, the tails. Yeah, to the tails. He want to go up to the horseback. és a kis csikó hátra rugott, And the little horse. Guess what's happened? Yeah, it kicks you because it's really dangerous. Már tudja is, hogy miről van szó. Yeah, it's kitty his Yeah, face. you're not allowed to go kis behind. csikó hátra rugott, és szement alá. And look at, he can see Itt van. so Csak he, ez az egész hús itt lefittyent, tehát itt so minden lógott so lefele. this was really horrified. So it's hanging Ömlött a up the vér all belőle. bleeding, and it was really look scary. Még az volt a jó, hogy a kis csikón nem volt patkó, tehát nem volt az amit a lovak. Tényleg? Nem volt? So it's a good. The little horse doesn't have Az a a vas nem volt rajta. doesn't have a Still. what is it? Still. Yeah, still, yeah. If it will be the still there, maybe it will be more serious issue. És a tulajdonos gyerekei rohantak apukámnak szólni, hogy baj van, So the owner kids, they're very quick. They run to his father, és ő kerékpárral engem bevitt a kórházba. and they very quick. He take it in the hospital with a bike. Édesanyám is utánunk jött, So my mother is come follow me. és ott Follow us. megpróbálták, először is adtak tetanusz injekciót, utána So megpróbálták first kapcsokkal összekapcsolni a lefittyent húst, hogy itt yeah, egybe legyen. nem is tudtam én. Igen, That És- they was really, it's very struggling. The all skin and everything is hanging down. So they try to in the hospital. They sew together. de sajnos az fertőzött volt, és másnap vagy harmadnapra így megdagadt az Világos, egész. fertőzött. So and plus he was affection. És Szóval ki kellett szedni a kapcsokat, fel kellett vágni, kitisztítani, és utána most össze kellett varni. So they actually it's not so they make a clubs. I don't know how you call it. Oh, wow. Oh no. Well, Oh, with this. yeah, they do the clubs. Oh no. And after they take it out again because was affection. És most ennek a nyomát hordom már azóta. So this is the mark. You can say this, and this and it's still there. Very old. Csak ne, hogy nem most már nem hússzafaton lóg, hanem meg hanem most már azért Scars don't alig go lehet látni much in rajta. the years. És hát ilyen De várj, de milyen jó, hogy nem ment ki a szemed. Igen. De ez És szó- ilyen eseményeken mentünk keresztül, még csak annyit, hogy ez a kis csikó sajnos elpusztult, mert annyira vígkedélyű, urándozó volt, hogy amikor az anyját befogták a szekérbe egy másik lóval, a kis csikó neki rohant, és
belerohant a szügyével a rúdba, Oh. és felhasította az egész testét, és megdöglött. So it's the little horse. Unfortunately, it died because he accidentally is very very action horse, very living horse, and he is running to the, I don't know how you explain. Big horse. It's me. Big horse. No, you know, amivel az a baj, nehéz elmagyarázni, hogy azt hogy hívják azt a rudat, amiben a lovakat Mivel befogjuk. húzza a kocsit, a kocsinak So van egy do you know rúdja, the coach have a little wood Oh yes. Yeah. You put a lot. what is connected the horse, Yes. and Yeah. this root make an injury with this little horse. Oh no. Yeah. What happened? Well, It's it got died. this running to the Oh. the woods. I mean Hát that's sad. But that's, azért volt szép időszak is azért ott a tanyán. So, but we did have a nice, Jó beautiful volt times as látni a well. libákat, a It was kacsákat, a tyúkokat, Beautiful to see the dogs and az állatokat, chicken a tehént, and ahogy fejték a and it tejet, was lovely to see how they make a milk meg ahogy aratták a búzát. and how they field and harvest. That also is very nice Tehát to az see. egy szép időszak It was a volt. beautiful times. És jó Even volt látni, amikor jöttek a cséplőgéppel a búzát So- tehát a magjától elválasztani. so it was good to see how they make a harvest and they collect the plant and it's good. For something reason they make it. De innen mi, mikor már a háborúnak a másik részére, hogy amikor nem Hallgass te is. az orosz csapatok közben jöttek Magyarországra, But this time the Russian group, the army, they coming through Hungary as és well. az angol repülőgépek jöttek a németeket is bombázni. And the English army through the fly, they bombed the German army. Ekkor mi, én akkor lehettem 6 éves. Probably I was 6 years old. Ekkor mi a Bocskai kertben laktunk, Debrecentől 10 kilométerre. So, ez most egy másik? Vagy ez egy másik Ja, kert? másik. Akkor másik tanya. Igen. So he moved to the other farm. Akkor jártam első osztályba, I was de az the first. osztály az nem teremben volt, hanem jött a tanítónéni, letektítette a szőnyeget, a pokrócot, és arra ültünk rá, és azon tanított bennünket. Azt. So when ez volt az első időszak az Ez életedben, volt hogy az iskolában. első évem, első osztály. Első osztály, de első alkalom, hogy iskolába mentél. Igen. So this was the first time he's go to the school, and this school was not the same like how you going, kids, in the school. This was they put in the floor the blanket, and everybody is sitting around. That's what we used to do. Azt mondja, ők is ezt csinálják. És mi mentünk a carpet olvasni. És a szőnyegen olvasnak. No, that is different. But normally, formally, you sit in the class and you sit in the table and the properly is teaching. Nekünk nem volt iskolatermünk. Yeah, they don't have a room. Oh, I see. They don't have a school. Voltunk vagy 4 gyerekek, akik ebbe az első osztályba tartoztunk. So there was just only 4 kids. Négyen voltatok? 4 4 gyerek. kids with my father together. És akkor volt, amikor messze, körülbelül 1 kilométerre volt, ahonnan tejet hordtunk, és engem elküldött az édesanyám a tejér az erdőn keresztül. Aha. So he went. So he was very difficult times because the mother they asked me to bring the meal from through village to village. So it's a long distance. Amikor mentem a To tejér, walking, gyalog, igaz? Vagy biciklivel? Gyalog. Yeah, gyalog. az erdőbe, egyszer csak hallottam, hogy hatalmas nagy fegyverrapogás van a fejem felett, és
láttam az erdő fái között, hogy hatalmas nagy repülőgépek ütköznek egymással, a németek meg az angolok. És tűzharc van odafenn, és én meg nem mentem tovább, hanem ott maradtam és néztem. So very often when he walking in the wood, and he's always see and hear the plane is go over Must the have been a daily train, thing. and sometimes and also he heard the weapon. Nem emlékszem pontosan, de lehet, hogy az egyik gép le is zuhan. He doesn't he's not sure, but he was guessed. One of the airplane is also is fall down. És édesanyám jött kétségbe esve, hogy hol van az ő kisfia. And his mother, they was very desperate to say his mother. Where is my son? Úgy vitt haza, hogy megóvjon, hogy nehogy még engem is segélyfegyverezzenek. He tried to protect my father and himself, to make sure there's nobody shooting him and bomb. És volt, amikor megint kint voltunk a tanító nénivel a Pokrócon tanultunk. And also one day we Egyszer csak lovas kozákok, orosz kozákok ugrattak át a kerítésen felénk. So one day they're learning in the blanket, and the teacher is studying, teaching them. And one day is the lot of Russian army, the Cossack. Ezek katonák. A kozák azok ilyen kicsit ilyen alakulat, nem? Vademberek. Vademberek. So it's a very De szerették a gyerekeket. Yeah. So these Russian people, they just appearing through the fence that they just with a horse they come through the garden. És The Russian army. bejöttek az oroszok és tartottak Debrecen felé. And this Russian army go through the Debrecen. És nem csak az orosz kozákok jöttek, hanem orosz tankok jöttek, és ott voltak a környékünkön a német tankok. Not just Russian army. The same German as well, with a big tank. És Tank. mi tőlünk körülbelül 2 kilométerre hatalmas tankcsata alakult ki. So this was a big. But my father was exactly in the center, in middle of the battle. Underground. Yeah. Big, like timer. Middle of the battle, and both side they shooting and killing each one of the people. Édesapám azt mondta, hogy innen menekülnünk kell Debrecenbe. And my father they say, Összeszedte a családját, we need to emigrate to the Debrecen. és elindultunk gyalog Debrecen felé. So we did walk into the Debrecen. Úgyhogy már akkorra édesanyám várta a harmadik gyermekét, Babit, terhes volt. And she was the mother was pregnant, so she waiting for the third child. És ahogy mentünk, még Bocskai kertben voltunk, akkor találkoztunk egy hatalmas nagy üteggel, az orosz ágyúkkal és sereggel, katonákkal ebédeltek, és még nekünk még kis csokit is adtak a gyerekeknek. Melyik katona? Ez az orosz katonák voltak. So when they went middle of the way, they meet the Russian army, and they was very friendly, you see. Visszagondoltak a saját gyerekeikre. Do you sleepy? No. Yeah. So the Russian army, they was very friendly. They like the children, so they give it the chocolate and Így bejutottunk Debrecenbe, csak az a baj volt, hogy este érkeztünk. So we arrived in Debrecen. Only issue we went in Debrecen quite very late night. És Debrecenben meg statárium volt. And in Debrecen was a tatarium. Az azt jelenti, hogy nem lehetett kimenni senkinek a házból. So hát akkor lockdown. So the tatarium is like lockdown. So you're not able to go out. És mi beérkeztünk az Árpád téri templomig. So we arrived in summer in the church. Az Árpád téri templomnál az orosz katonák letartóztattak bennünket. And in the summer in the church area is the soldier. It's
letartóztatni, az hogy is van. They control. Igen, control és them. bevittek az ő tiszti irodájukba, So, és a tiszt apukámra a fejéhez fogta a pisztolyt, hogy So- átlövi. so they put his father in the office, the army office, and they put a gun in the head. És tudta igazolni, hogy ő a villanygyár munkása. So he was very lucky. He had an ID card Yes. to his part of the communism group. Micsoda, milyen? Villanygyári munkás. Tehát he's villanygyári. So it's something. It's something membership in the. Tehát egy ilyen klubtagság szerűség. Nem klubtagság. Egy gyárnak a munkása. Yeah, there's this in industry worker. So if he can, Ahol a if he can, villamos áramot termelnek. where the electric is coming for the És so if you oroszok- worker, if you industry worker, then they save you. az oroszok szerették a munkásokat, The Russian people like Meg the szerették a industry gyerekeket. workers, and they like the children. és most egyszerre volt jelen a munkás is, meg a két gyerek is, meg a terhes mama is. So now they say the three different És things. az éjszakába elengedtek bennünket So Debrecenbe. this was De really várható volt, hogy bárhol letartóztatnak. So it was very miracle. They let it go because he have not just industry worker, he have children as well, and also his mother is pregnant. Wow. És mentünk az éjszakába, ahol édesapámnak a munkahelye volt. So we went in the Ott night. mentünk el. Apa, még sajnos úgy hallgatnálak még Egy téged. pillanatra De- befejezem. Tudom, hogy csak mondom, hogy lassan menni. Befejezem. És mentünk el, és egy részeg kozák ránk talált, So when we was in the middle of the way, és and the one drunk Russian army, látta az édesanyámat, mint nőt, megkívánta, and he saw this woman, and yeah, és erőszakkal el akarta vinni magával. so they want to take the mothers. És nagy kegyelem, hogy Isten megőrizte őt itt és bennünket is, és ilyen viszontagságok között bekerültünk a Szent Anna utcára, ahol volt egy kis albérleti lakásunk. So- És ebbe is So éltünk. it was so thanks for the Lord. Is nothing was so horrible incidents with us, and they és akkor hova mentetek utána? Hova? Ott Szent Anna utcán volt egy kis albérleti lakás, Akkor tudod, hogy Debrecenbe visszaköltöztetek, Debrecenbe. so they moved back to Debrecen in a flat, and they rented the room. Na most annyi, hogy egy pár szóba Jó, imádkozzunk. ezt kikapcsolom.